Áldott a mi Istenünk öröktől fogva most és mindenkor és örökkön örökké, amen. Dicsőség neked, Istenünk, dicsőség neked. Mennyei király, vigasztaló igazságnak lelke, ki mindenütt jelen vagy és mindeneket betöltesz. Minden jónak útfeje és az életnek megadója. Jöjj el és lakozzál mi bennünk, és tisztíts meg minket minden szentől, és üdvözíts jóságosan lelkünket. Szent Isten, szent erő, szent valadatlan irgalmaz nekünk. Szent Isten, szent erő, szent valadatlan irgalmaz nekünk. Szent Isten, szent erő, szent valadatlan irgalmaz nekünk. Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szent Léleknek, most és mindenkor és örökkön örökké, amen. Szent háromság, könyörülj rajtunk, Urunk, tisztíts meg bűneinktől. Uralkodó, bocsáss meg vétkezéseinket. Szent tekintsd és gyógyíts meg betegségeinket a te nevedért. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz. Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szent Léleknek, most és mindenkor és örökkön örökké, amen. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, hatalom és a dicsőség, Atya és Fiú és Szentlélek, most és mindenkor és örökkön örökké, amen. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz. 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 Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek, most és mindenkor és örökkön örökké, amen. Gyertek, imádjuk a mi királyunkat és Istenünket. Gyertek, imádjuk Krisztust, a mi királyunkat és Istenünket. Gyertek, boruljunk le és imádjuk magát Jézus Krisztust, a mi királyunkat, Urunkat és Istenünket. Mi kedvesek a te hajlékaid előtt, Uram, lelkem a pedves sóvárog az Úr udvaraiban. Szívem és testem megörültek az élő Istennek, mert még a velém is talált magának otthon, és a gerdice fészke tovább fiókáit helyezze. A te oltáraidat erők, Uram, én királyom és Istenem. Boldogok, kik a te házadban laknak, örökkön örökké dicsérnek téged. Boldog a férfiú, kinek tőled van oltalma, fölmenetelekre szánta el magát szívében, a síralom völgyénál, arra a helyre, amelyet magának kitűzött, mert áldásokkal árasz el a törvényed, erősségről erősségre mennek, míg nem megjelenik az Istenek Istene Sionon. Erők Ura Istene, hallgass meg imádságomat, vedd füleidbe Jákob Istene, oltalmazó Istenünk, lásd és tekintsd a fölkented arcára, mert jobb egy nap a te udvaraidban ezerdi másnál. Inkább azt választanám, hogy Istenem házának kiszövénája, mint hogy a bűnösök sátraiban lakjon, mert az Úr az irgalmasságot és igazságot szereti, Isten kegyelmet és dicsőséget fog adni. Az Úr nem fog megvonni a jókat azoktól, akik ártatlanul élnek. Erők Ura Istenem, boldog ember az, ki benned bízik. Jó akarattal fordultál földedhez, Uram, visszahoztad fogságából Jákobot, megbocsátottad néped gonoszságát, betakartad minden vétküket, haragodnak véget vetettél, visszavontad haragos indulatodat, téríts meg minket, szabadító Istenünk, és fordítsd el tőlünk indulatodat, csak nem fogsz örökké neheztelni ránk, és nem tartasz haragot nemzedékről nemzedékre. Istenünk, ha te hozzánk fordulsz, fölélesztesz minket, és a te néped örvendeni fog benned. Mutasd meg nekünk, Urunk, irgalmadat, és üdvösségedet add meg nekünk. Hadd halljam, mit szól bennem az Úristen. Békességről szól ő az ő népéhez és az ő szentjeihez,
és azokhoz, akik szívükben hozzátérnek. Valóban közel van az őt félőkhöz az üdvössége, hogy dicsőség lakik földünkön. Az irgalom és igazság találkoznak, az igazságosság és béke megcsókolták egymást. Hőség sarjadt a földből, és igazságosság lett tekintet le a mennyből, mert az Úr hullatja jóságos áldását, és földünk meghozza gyümölcsét. Igazságosság jár előtte, és elég helyezi lépteit az úton. Hajts hozzám, Uram, füledet, és hallgass meg engem, mert én szűkölködő és szegény vagyok. Őrizd meg lelkemet, mert neked vagyok szentelve. Szabadítsd meg bennem bízó szolgádat, én Istenem. Irgalmazd nekem, Uram, mert egész nap hozzád kiáltok. Vidámítsd meg a te szolgád lelkét, mert hozzád emelem lelkemet. Mert te, Uram, jóságos vagy és szelíd, és nagy irgalmú mindazokhoz, akik téged segítségül hívnak. Hallgass meg, Uram, imádságomat, és figyelj könyörgésem szavára. Szorongatásom napján hozzád kiáltok, mivel te meghallgattál engem. Nincs hozzád hasonló, Uram, az Istenek között, és semmi sem fogható műveidhez. Eljön minden nemzet, amelyet alkottál eléd, Uram, és dicsőíti majd a te nevedet, mert nagy vagy te és csodákat művelsz, egyedül te vagy Isten. Vezess engem, Uram, a te utadon, és igazságodban fogok járni. Hadd örüljön szívem, hiszen féli a te nevedet. Hálát adok neked, Uram Istenem, teljes szívemből, és dicsőítem a te nevedet mindörökké, mert nagy a te irgalmad irántam, és kimentetted lelkemet az alvilág mélyéből. Isten törvényszegők támadtak ellenem, és erőszakosú gyülekezetet tört a lelkemre, de nem számoltak veled. Pedig te, Uram Isten, könyörületes vagy és irgalmas, türelmes, nagy irgalmú és igazságos. Tekints rám és könyörülj rajtam, adj erőt szolgálnok és szabadítsd meg szolgálók fiát. Add nekem jóságot jelét, hogy gyűlölőim lássák és megszégyenüljenek, mert te, Uram, megsegítettél és megvigasztaltál engem. Add nekem jóságot jelét, hogy gyűlölőim lássák és megszégyenüljenek, mert te, Uram, megsegítettél és megvigasztaltál engem. Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek, most és mindenkor és örökkön örökké, amen. Alleluja, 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 dicsőség néked Isten. Alleluja, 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 dicsőség néked Isten. Alleluja, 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 dicsőség néked Isten. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz. Ki a 9. órában a megfeszítetést érettünk, testileg elszenvedett Krisztus Istenünk, tedd holta a mi testi bölcselkedéseinket is, és üdvözíts minket. Közelítsen, Uram, színed elé az én könyörgésem, a te igéd szerint adj értelmet nekem. Ki a 9. órában a megfeszítetést érettünk, testileg elszenvedett Krisztus Istenünk, tedd holta a mi testi bölcselkedéseinket is, és üdvözíts minket. Jusson színed elé a kérelmem, a te beszéded szerint ments meg engem. Ki a 9. órában a megfeszítetést érettünk, testileg elszenvedett Krisztus Istenünk, tedd holta a mi testi bölcselkedéseinket is, és üdvözíts minket. Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek, most és mindenkor és örökkön örökké, amen. Ki mi érettünk születtél a szűztől, és a keresztet elszenvedted jóságos, és legyőzted halállal a halált, s feltámadtál, mint Isten. Nevesd meg saját kezed alkotását, hanem mutasd meg, ó kegyelmes a te ember szeretetedet, s fogadd el az életünk esedező Isten szülőt, és üdvözítsd a vétkes emberi nevet üdvözítő. Kérünk, ne add kézbe minket mindenökre a te nevedért, és ne bonts fel szövetségeden, és ne mondd el tőlünk irgalmasságodat Ábrahámért, a te kedveltedért,
Izsákért a te szolgádért, és Izraelért a te szentedért. Szent Isten, szent erő, szent halatatlan irgalmaz nekünk. Szent Isten, szent erő, szent halatatlan irgalmaz nekünk. Szent Isten, szent erő, szent halatatlan irgalmaz nekünk. Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek, most és mindenkor és örökkön örökké, amen. Szent háromság, könyörülj rajtunk, Urunk, tisztíts meg bűneinktől. Uralkodó, bocsáss meg vétkezéseinket, szent tekintsd és gyógyítsd meg betegségeinket a te nevedért. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz. Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek, most és mindenkor és örökkön örökké, amen. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, hatalom és a dicsőség, Atya és Fiú és Szentlélek, most és mindenkor és örökkön örökké, amen. Látván a gonosztevő az élet urát, a kereszten függni mondál, ha nem a megtestesült Isten volna az, aki velünk fölfeszítve van, a nap az ő fényét nem rejtette volna el, és a föld sem indult volna meg lengések között, de ki mindnyájunkért szenvedsz, emlékezzél meg rólam, Uram, a te országodban. Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek, a két gonosztevő között, mint az igazság mérleg állott a te kereszted, mert még az egyiket a káromlás terhe a pokolba süllyesztetted, a másik bűneiből megkönnyebbülten, az Isten ismeretére jutott el, Krisztus Istenünk, dicsőség neked, most és mindenkor és örökkön örökké, amen. A bárány és a pásztors a világ megváltóját, szülője a kereszten látván könnyezve sóhajtott fel, a világ örved, mert megnyerte szabadulását, bensőm azonban feljajt, úgy, mint a kereszten függsz, amit mindnyájunkért vállaltál, én Fiam és Istenem. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz. Ki minden időben és minden órában a mennyben és a földön imádandó, dicsőítendő vagy, jóságos, hosszantűrő és sok irgalmú Istenünk, ki az igazakat szereted, a bűnösökön könyörülsz, ki a jövendő javak ígéret által mindenkit üdvösségre hívsz, magadon fogadd el az órában a mi imáinkat is, és jóságod által igazd életünket törvényeid megtartására, szenteld meg lelkünket és tisztítsd meg testünket, igazgass gondolatainkat, tedd bölcsé és józanná értelmünket, és ments meg minket minden aggódástól, bajtól, fájdalomtól és lelki szenvedéstől. Védj körül minket szent angyalaiddal, hogy az ő védelmük által ne lett megőriztetve és általuk tanítatva, a hitettségére és megközelíthetetlen dicsőséged megértésére vezéreltessünk, mert áldott vagy örökkön örökké, amen. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek, most és mindenkor és örökkön örökké, amen. Ki a keruboknál tiszteltebb és a szeráfoknál hasonlíthatatlanul dicsőbb vagy, ki az Istent az igét sérülés nélkül szülted, téged valóságos Isten szülő magasztalunk. Az Úr nevében adj áldást, Atya, könyörüljen rajtunk az Isten és áldjon meg minket, derítse föl ránk az ő arcáját és könyörüljön rajtunk. Amen. Életem Ura és uralkodója,
áldott vagy örökkön örökké. Amen. Isten légy irgalmas nekem bűnösnek és könyörülj rajtam. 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 Igen, Uram, királyom, hogy megismerjem bűneimet, és meg ne ítéljem fel a barátomat, mert áldott vagy örökkön örökké. Amen. Szent Isten, szentelő, szent aladatlan irgalmaz nekünk. Szent Isten, szentelő, szent aladatlan irgalmaz nekünk. Szent Isten, szentelő, szent aladatlan irgalmaz nekünk. Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. Szent háromság, könyörülj rajtunk, Urunk, tisztíts meg bűneinktől. Uralkodó, bocsáss meg vétkezéseinket. Szent tekintsd és gyógyítsd meg betegségeinket a Te nevedért. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz. Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved. Jöjjön a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben vagy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Mert Tiéd az ország, hatalom és a dicsőség, Atya és Fiú és Szentlélek, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz. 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 Uralkodó Jézus Krisztus, Istenünk, ki bűneink iránt hosszantűrő vagy, és elérünk engedted ezt az órát, melyben az életadó keresztfán fügtél. Ha megtél gonosztevőnek a paradicsommal való bejutásodat titoktál, és halálod a halált legyőzted. Légy irgalmas hozzánk bűnös érdemetlen szolgáidhoz is, vétkeztünk ugyanis és megszektük törvényeidet, s nem vagyunk méltók, hogy szemünket felemeljük, és az én magasságába tekintsünk, mert állatú igazságaid útját és szívünk hajlamait követtük, mégis a Te hasonlítatlan jóságodhoz folyamodunk. Kegyelmezz nekünk, Urunk, a Te nagy irgalmad bősége szerint, és tarts meg minket szent nevedért, mert hiába valósággal telnek el napjaink. Védj ki bennünket ellenségeink kezéből, töröld el bűneinket és öld ki érzékies gondolatainkat, hogy az óembert letévén újra öltözzünk, s mint uralkodónak és jótevőnek neked éljünk, és ezáltal rendeléseidnek szolgálva elérjük az örök nyugalmat, melyben az összes üdvözültek élnek, mert Te vagy igaz öröme és vigassága mindazoknak, akik Téged szeretnek, Krisztus Istenünk, kinek mi dicsőítészünk kezdetünk Atyáddal, legszentebb jóságos és elevenítő lelkeddel együtt, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. Dicsőség neked, Krisztus Istenünk, a mi reménységünk, dicsőség neked. Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz. Adj áldást, Uram. Krisztus igaz Istenünk, az ő legtisztább anyjának, imádja által, akinek voltam a tiszteletére épült a Szent Egyház, a szent dicső és mindenek előtt dicséretes apostoloknak, a Líca, Velibérő, Főpüspök, Csaltevő, Szent Miklós, Atyának, Boldog Tódor, Fölszentelt Véletlenúnak, Szent Krizánt és Dária Véletlenúnak, akiknek emlékét tiszteljük, és minden szent lélekes érzései által könyörüljen rajtunk és üdvözítsen minket, mint jóságos és ember szerető. Amen. Szent Atyáink imája által, Úr Jézus Krisztus Istenünk, könyörülj rajtunk. Amen. Uram, eléd hozzuk betegeinket, vigasztalásért és gyógyulásért pászkodunk. Legyél közel a szenvedőkhöz, főleg a haldoklókhoz. Vigasztald a szomorkodókat, adj bölcsességet és energiát az orvosoknak, kutatóknak,
erőt minden nővérnek és beteg ápolónak ehhez a különösen nagy terheléshez. Imádkozunk mindazokért, kik szenvednek a pániktól, mindazokért, akiket legyőz a félelem. Imádkozunk a viharban békességért, tisztánlátásért. Imádkozunk azokért, akik nagy anyagi károkat szenvednek, vagy ettől kell tartaniuk. Jóságos Atyánk, mindenkit elét hozunk, akinek karanténban kell lenniük, magányosak és senki nem tudnak átölelni. Töltsd el szívünket békéddel, és igen kérünk azért, hogy ez a járvány visszahúzódjon, a számok csökkenjenek, és újra minden a régi lehessen. Tégy minket hálássá minden egészséges napunkért. Ne engedd, hogy elfelejtsük, hogy az életünk ajándék, hogy egyszer meg fogunk halni, és nem tudunk többet kontrollálni, hogy csak